Tehát gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy ha most megnézzük a rendőrség költségvetését, akkor első látomásra azt láthatjuk, hogy a 2009-es költségvetési főösszeghez képest a 2010-es főösszeg a rendőrségnek 6 milliárd forint a megnövelésre került. De ha jobban megnézzük ezt a költségvetést, akkor megállapítható, hogy ez csak egy látszólagos dolog, ez egy virtuális 6 milliárd forint, mert pillanatnyilag úgy néz ki a dolog, hogy 2009-ben a rendőrség, tehát országos adatokat mondok most, megnéztem direkt most itt a költségvetés kapcsán, a rendőrség 2009-ben a bírságolásokból körülbelül 8 milliárd forint összegű bevételre tett szert ebben az évben, ez idáig, tehát 2009-ben, de hát alig van vissza az évből. 2010-re 16 milliárdra tervezik a költségvetésbe a rendőrségnek a bírságból befolyt összeg nagyságát. Ez ugye a duplája a 2009-esnek, tehát így nem nehéz belátni, hogy ennek a fajta elképzelésnek mi a végeredménye, hát az, hogy elsősorban a lakosság, elsősorban az autósok, a gépjármű tulajdonosok fogják ennek a negatív hatásait sajnos kénytelen, kelletlen idézőjelben élvezni, vagy hát átélni. Lehet, hogy a vonatosokat is ezek után meg fogják büntetni, akkor a pénzt kell produkálni, mert lehet ennyi autósban nem követhet evédséget. Igen, én egy kicsit úgy érzem, hogy az államnak jelen pillanatban az a hozzáállása, hogy tisztelt rendőrség, ha el akarod magad tartani, akkor keresd meg magadnak ezeket a bevételeket. Holott inkább az lenne az üdvözítendő szerintem, hogyha tényleg a közbiztonság megteremtésére és a bűnüldözésre helyeznék a hangsúlyt, nem arra, hogy a bírságokból kétszer annyi összeget kell beszedni. Természetesen ez a beszedett összeg, ez befolyik az államnak a kasszájába, és onnan finanszírozzák vissza ez a rendőrséget, de hát akkor sem szerencsés dolog ez a fajta logika, vagy ez a fajta stratégia szerintem az állam részéről. Létrejött ugye a határőrség és a rendőrség egyesítésével most egy 45 ezer fős állománytábla gyakorlatilag országos szinten, de ez nem sokat ér sajnos, hogyha nincs mögötte megfelelő finanszírozás. Tehát, de nem akarok a negatívumokról hosszasan beszélni, de tényleg vannak itt olyan intőjelek, amikre, hogyha nem figyelünk oda országosan, és nem kényszerítjük ki az országot vezető bármilyen politikai erőből azt, hogy ezzel hatékonyan foglalkozzon, akkor sajnos itt rövid időn belül nagyon nagy problémák alakulhatnak ki, én úgy érzem. Ennek érdekében ugye a Balatonöli önkormányzat tett egy olyan fajta gesztus, talán mondhatom így nyáron, hogy egy 200 000 forintos benzinpénzt bocsájtotta a Lellei Őrs rendelkezésére. Erre szükség volt, vagy pedig ez tényleg egy nagy vonalú gesztus volt inkább? Hát sajnos nem vagyunk olyan helyzetben, hogy nagy vonalú gesztusokat tegyünk, és talán ez a 200 000 forint sem tűnik olyan nagy összegnek első hallomása, de Lellei költségvetés állapotát nézve, hát nekünk is komoly erőfeszítéseket jelent az, hogy 200 000 forinttal akár tudjuk támogatni a rendőrséget. De itt azt kell mindig megvizsgálni, hogy mit tehet az önkormányzat annak érdekében, hogy a közbiztonságot megteremtésében segítse akár a rendőrség, vagy akár a polgárőrségnek a tevékenységét, munkáját. Hát tehet ilyen korszerűsítéseket, vagy ilyen épületeket megépít, amiben megfelelő elhelyezést biztosít a rendőrök számára, tehet nyilván anyagi támogatást, amit most te kérdeztél. Tehát ez a 200 000 forint egyébként úgy alakult ki, hogy a rendőrség részéről az év első felében érkezett egy igény, hogy sajnos hát arra a szintre jutott el a rendőri költségvetés, vagy a rendőri finanszírozás, hogy megvannak a gépjárművek, csak éppen menni nem tudnak vele, mert nincs pénz arra, hogy megtankolják őket. Na most így nem tud ugye hatékonyan működni a rendőrség. Ezért döntött ugye a Lellei képviselőtestület többek között az ügyrendi bűnmegelőzési bizottság javaslatára egyébként, hogy ezt a 200 000 forintos üzemanyag keretet ezt biztosítsuk a rendőrség részére. Ezen kívül nem csak erről a 200 000 forintról esett szó, hanem most októberben viszont egyfajta érdekeltségnövelő támogatásról is döntött a testület, ami újabb 200 000 forintot jelent. Ezzel pedig hát szintén egyébként a rendőrség kérésére, de megpróbáltunk partnerek lenni ebben is, hogy újabb 200 000 forinttal támogattuk, ez egy jutalmazási keret, hiszen a rendőrség kötelékein belül gyakorlatilag erre most nincs lehetőség, de azt hiszem, hogy ha egy érdekeltség növelő rendszer kiépíthető a rendőrség sorain belül, akár Balatonlellei rendőrösön tevékenykedő rendőrök számára, akkor ez ismét csak a hatékonyságot javíthatja a közbiztonság megteremtésében. De ugyanígy nem csak a rendőrséget támogatjuk egyébként, hanem anyagilag többek között címzett támogatás keretén belül most már hosszú évek óta 600 000 forintot biztosítani tudunk szerencsére a polgárőrök sikeres munkavégzéséhez is.
És hát azt hiszem polgárőröknél meg kell említeni ezt is, hogy azért 2008-ban, 2008 októberében erkölcsi elismerésben is részesítette a képviselőtestet a Lelei Polgárőr Egyesületet, elismerve azt a tevékenységet és azt a lelkiismeretes munkát, amit végeznek a város közbiztonságának érdekében, és egy Balatonlele városért emlékéremmel jutalmazta a polgárőrséget. Én azt hiszem, hogy a Lellei polgárőrök munkája országos szinten is egyedülállónak mondható, tehát igen-igen színvonalas tevékenységet végeznek. Én úgy gondolom, hogy ezek azok a dolgok, amikkel az önkormányzat hozzájárulhat ahhoz, hogy tényleg a közbiztonság megteremtése sikeres lehessen. Ezen kívül rengeteg más dolog van, tehát biztonságtechnikai pályázatokra jó lenne még a jelenleginél is nagyobb hangsúlyt fektetni, ez az én személyes véleményem, tehát köztéri kamerák felszerelésére gondolok elsősorban. Következő kérdésem pont ez, akkor ha már benne is vagy, akkor mondj nyugodtan, hiszen ez lett volna egyben az utolsó kérdésem is, hogy felmerült, hogy kamerákat kéne beszerezni. Erre miért lenne szükség, mennyire és hova a településen? Hát ugye a kameráknak elriasztó ereje van, ezt mindenki tudja, nagyon sok település ezt már sikerrel alkalmazott és bevezette. Balatonlellén is volt korábban erre már próbálkozás, de sajnos az a technika, ami jelen pillanatban működik, az vagy elavult, vagy már nem teljesen jól működik, ezért ennek egyfajta rekonstrukciójára van szükség. A strand előtti területen, illetőleg a Szent István téren lévő biztonsági kamera volt egy olyan, én úgy gondolom, elrettentő technikai erő, ha mondhatom így, ami talán csökkentheti ezeket a bűnelkövetéseknek a számát. Természetesen vannak ilyen pályázatok, voltak is, meg remélem, hogy lesznek is. Következőkben minél kisebb önerővel, tehát 10-20-30%-os önerővel meg kellene próbálnunk ezekre pályázni, hiszen anyagi lehetőségeink nekünk is korlátozottak, de mindenféleképpen azt hiszem, hogy ebbe az irányba el kell mozdulnunk, hogyha kim van egy kamera egy közterületen, és elsősorban itt a frekventált területekre gondolok, a városközpont területeire, illetve pont azokra a területekre, amik adott esetben pont azért élveznek, vagy hát nem élveznek, de megélnek egy bizonyos fogú hátrányt, mert nincsenek központi területen, tehát nem annyira jól látható területek, ezeket is biztosítani lehet ilyen kamerákkal, és ezek én úgy gondolom, hogy hatékonyan szolgálják, tehát hogyha a bűnelkövető látja, hogy ezek ki vannak helyezve, és netán erre még táblák is felhívják a figyelmet, hogy biztonsági kamerával megfigyelt területre érkezett, akkor lehet, hogy háromszor is meggondolja azt, hogy adott esetben azt az autót megpróbálja ellopni, vagy bármilyen rendezvényen mondjuk valakinek valamilyen értéktárgyat megpróbálja eltulajdonítani. Tehát lehet ezek ellen védekezni, természetesen ezeket együttesen kell alkalmazni szerintem azért, hogy annak érdekében, hogy hatékony lehessen a bűn megelőzés, illetve a közbiztonság. Akkor mondhatjuk azt így talán zárszóként, hogy Balatonlella a déli part egyik legkedveltebb települése, akkor mondhatjuk azt, hogy az egyik legbiztonságosabb? Hát remélem, hogy ezt majd mondhatjuk. Nyilván itt érdekes statisztikák is számot, vagy hogy is mondjam, hát finom nem a fogalmazva. Igen, de így van, nem akartam nevesíteni pontosan a folyóiratot, tehát sokféle statisztika megjelenik, de a statisztika az csak egy adat. Tehát nyilván erről a statisztikáról is azt kell tudni, hogy azért becsapós, és azért nem hűen tükrözi ezt az állapotot, ami itt Balatonlellén a közbiztonságot illetően, hiszen ez egy olyan statisztika volt, amit úgy számítottak, számított adatok úgy keletkeztek benne, hogy megnézték, hogy mennyi az állandó lakosok száma Balatonlellén, az 5200-nál valamivel néhány fővel kevesebb, és ehhez viszonyították az elkövetett bűncselekményeknek a számát. Na most ezzel csak az a probléma, hogy ugye nálunk azért a nyári időszakban szerencsére nem 5200-an vagyunk itt Balatonlelle utcáin, hanem gyakorlatilag talán még nem túlzok, hogy 40-45 ezeren is vagyunk itt. Szerencsénkre. És hát nyilván, ahol több ember van, nagy számok törvény alapján több a bűnelkövetés is, és hát ezt ehhez az 5200 fős lakosság arányhoz vették alapul, ami hát egy elég furcsa arányszámot hozott, de ennek megfelelően kerültünk arra a pozícióra, a Balatonlelle, ahova került, de még egyszer mondom, ezt a statisztikát is csak a maga megfelelő helyén kell kezelnünk. Ha ezt a háttéranyagot nyilván ismerjük, akkor én azért azt mondhatom, hogy Balatonlellén nagy probléma még a közbiztonsággal nincs, mint amilyen az országos átlag. Talán ezt nyugodtan kimerném jelenteni. Remélem ez így is marad, sőt remélem, hogy még a jelenlegi színvonalról is pozitív irányba fogunk tudni elmozdulni.
Hát akkor én csak azt tudom kívánni itt a végén, hogy akkor további jó párbeszédet mind az ügyrendi bizottság, mind a testület részéről az őrs, illetve a Fonyódi Kapitányság fele, és köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk. Köszönöm szépen, azon leszünk, hogy ez így megvalósulhasson. Köszönöm.